Innen olvassuk messze. Élt egy szép hercegnő, akit Hófehérkének hívtak. Most várja? Járjon. Nagyon. Jó. Gyakran. Tea. Inkább. Elengedte Hófehérkét, mert téveszte egy őszívét vitte el. Hófehérke csak. Saját ez kezdve hajnadodott, amikor átállt egy házikúja. Az ajtó. Így összetette változságát, így benyitott. Oda bent egy. Úgy tetszett, mint nem akartak. Micsoda? Úgy tettek, mint nem akartak. Igen. Hófehérke evett egy kicsit, aztán felment a hálóba. Ágyakon így milyen jó. Amikor Odaték a hétőibe, és új Antonéta Hófehérkét. a szegény lány Emezelte neked történetet. Egy olyan vékot szóltak, ide, hogy maradjunk velük. a kastélyban a királynő a Fogott, mondhat, fiúasszák. Hófehérke a kiadók több éve íratok, királynő dúlt. még éppen a tangonos távat folyat, legvasszonynak öltözött, és meg kell ünnepni a házát. Amikor Hátolt, Hófehérke egy maga volt. Dolgozni mentek a bányába. a királynő Vigyázott a vonott szavét, akinek talált még ezett a foly. De Hófehérke gyanútlanul beleharapott, és és legott összeeszett. amikor a Többi odaérte. Hátolt, Hófehérke egy maga volt. nem, a földön feküdt. Lápadta, mint tovább. Igen. A törpék Hosszú szomorúan nem féljöttek. üveg Befektették. már vitték, hogy Eltemeszik, és amikor meghallották, hogy lovas közeled. egy Helyzet volt az ékező, mint megpillantott a gyonyolyóján. Belebeletett, odahajolt, oda, és láss, oda, Hófehérke élte maga volt. életre kelt. Nagy volt az. Maga volt. És a helyzet mosolyogva kezdett, és majd boldogán élnek. Mondd véget.
pont vége.